Gyere, fiam! Apád arra ment harcolni, durva népek ellen harcol, imádkozzunk. Anya, apám miért kell mindig harcolni? Ne ítéld előtt, azt teszi, amit kell. És nem félsz attól, hogy ez Nem, dehogy is, apád hős és erős, és senki nem tudja legyőzni, csak attól félek, hogy magát meg nem győzi. Ezt hogy érted? Minden léleknek van egy erőszava, a nagyra vágyás, de inkább imádkozzunk. A férjem! Miltiades, Krisztus, téged rabszolgaságból mentett meg. Kettőnk közül csak egyikünk élhet. Na szép, innen látszik ki a férfi. Kimondom hát a népítéletét. Vasszálj közeleg ellenség a kapunál! Fusson ki merre! Férjemet meghalok, csak gyermekemet ne bántsátok. Ne félj, siessünk a dámnak. Jó kis tréfa volt. Mi történt? Feleségem és gyermekem nem jönnek elém? Miért jöttél, ha nem tudok neked örülni? Mi van? Népem siránkozik, feleségem átkoz. Miért jöttél a sereg elején? A rangom megilleti, hazajöttem, mert megsebesültem. Ó, boldog vagyok, fiam, hogy egy igaz szívű ember. Mégsem vagy áruló, mégsem fizettek le? Halálra! Mi folyik itt? Undorítva egy beszéd. Nevetséges, én lennék az áruló, hát én győztem maratonnál. Gonosz egy világ. Miért nem fogjátok el? Jogom van védeni. Miért hagyja a nép, hogy szidják? Halálra! Ne! Halálra! Halálra! Ezt a gyáva népet én nem fogom megátkozni. Csak bánom, hogy így bolond voltam. Ezzel most kimondtad magadra a halálos ítéletet. Józanodtál? Ó, nagyon is. Belátod végre, hogy a népnek nemesebb ura voltál, mint ő hozzá? Lehet. Halálra! Halálra! Ez milyen ügyes gladiátor? Fogadjunk, hogy legyőzi a másikat. Nem! Herkulesre mondom, hogy nem. Ki hisz még az istenekbe, Jóliára esküdj. Legyen hát. Biztos elég erős a hited? Mire esküszöl? Szépségre, hűségre, szerelmre? Ugyan, szépség mulandó. Kiadhat egy nőnek többet, mint én. Pont te mondod, aki minden nőt akar. Micsoda erkölcsi prédikáció. Fogadtok? Legyen. A vesztett Júlia a tiéd. És ha nyersz? A lovad az enyém. Jó, 4 hétre még visszavehetett, ha akarod. Harcoljatok, nem baj, ha vér folyik. Gyertem, a ló az enyém. Klúvia, gyere, ölelj meg! Hippia, gyere, te is meglátsz engem. Júlián, vajon mire gondolhatsz? Ez most is a szívről beszél. Tehetsz bármit kedves, csak ne tudjam meg is, ha kell, lesz azonnal gyere. Kedves, hogy egészségedre. Minden rendben, csak maradj meg. Én nem érdemek semmi jót. Nem tudod a hasznom venni. Igazad van. Bár nekerenél is inkább maradtam volna otthon. Úgy tűnik hallgatni. Elég volt ebből a szomorúságból, szórakozzunk inkább pajzándalokkal. Minden nőnek más a varázsa. Borral és szerelemmel nem jöhetnek. Úgy kell nekik? Minek ütik be az orrukat mások dolgába? Fordítsuk meg a dolgokat. Ne gyötörd magad mások dolgain. Látom, a bulinak vége. Engem nem érdekel. Látom, új vendégeket kell hívnom. Talán a hangulat is jobb lesz. Ha erre jár valaki, behívom. Így áll, pajtás. Ma te, holnapig. Csókot akarsz? Inkább öleld és csókold. Ha téged megcsókollak, őt miért nem?
Tök halált szívod magadba? Fúj, Halál, halál, rettenetes! Te nyomorult ember, amíg szerencsét van, addig hitetlen vagy, de amíg baj ér, egyből Istenhez fordulsz. Ez borzasztó hallani, engem majd kitépnek. Ez van, édesem. Ma én. Holnap. Hát ez borzasztó. Akkor inkább öljetek meg. Ne káromkodj, lányok, gyere hozzám, megszentelek és megvédelek. Atyám, megkönnyebb. Én még ma utazom, undorodom ettől a világtól. Én is jövök veled. Remélem Isten majd új népet teremt erre a világra. Remélem meghallgat. Emberre nem tudok küzdeni, majd Isten küzd helyettem. Isten meghallgatott, nézzetek körül, a föld kezd újjászületni. Úgy érzem, kér mást is az a lélek, mint csak hét. Higgyél Istenben, dolgozz, és csak egy parancs. Hát akkor harcra fel! Ne lelkesítsen a lehetetlen Ádám. Istennek ez persze tetszeni fog, és az ördögnek is. Mert kétségbe ejti majd. A glória alatt véres kereszt lesz. Humorizál, ezek 8-an együtt nagyon hülyék, sajnos nem. Menj innen! Ha nem beszélek, elveszünk! Igen! Akkor veszünk el, ha beszélsz! Na, én megyek innen, mindjárt feljelentelek rágalmazásért. Jó kezdted! A gyilkos szó átszedálnak, mielőtt megölik. Menj már innen! Miért hallgatjuk ezt a bolondot? Rossz ezt kimondom, de nekem a név többet érünk a hadvezérem. Te koszos vagy! Megvakargatom királynéznie! Szedjük nagyon! Ez a 4 kicsi ház, mindenki kitör a pláz, 85-en alakad a srác. 8-an, igen, loptapas, mint rajtuk soha, nem segít semmi ilyesmi náluk soha.